hallgatá. És a papi fejedelem mondá neki: Kényszerítlek téged az élő Istenre, hogy mondd meg nékünk, ha te vagy-e Krisztus, az Isten fia. Felelé neki Jézus: Te mondod, azonban mondom nektek, ezután meglátjátok az emberfiát ülni az Isten erejének jobbján, és eljönni az ég felhőjében. Akkor a papi fejedelem megszaggatá ruháit, mondva: Káromkodék, mi szükségünk van még tanúkra, ime most hallottátok a káromlást, mit ítéltek? Azok pedig felelvén mondá: méltó a halálra. Akkoron orcára pökdösének, és nyakon csapdosák ő. Némelyek pedig tenyereikkel arcul verék, mondva: Találd el Krisztus, kicsoda az, ki megütött téged. Péter pedig kívül a tornácban ült vala, és hozzájárul egy szolgáló, mondva: te is a galilei Jézussal vala. Ő pedig tagadá mindnyájuk előtt, mondva: nem tudom, mit mondasz. Midőn pedig kiment az ajtón, meglátta őt más szolgáló, és mondta azoknak, kik ott valának: ez is a názáreti Jézussal vala. És ismét tagadá esküvel, hogy nem ismerem az ember. És kevés vártatva hozzája menének az ott állók, és mondák Péternek: Bizonyára te is azok közül vagy, mert szólásod is elárul téged. Akkor kezd átkozódni és esküdni, hogy nem ismeri az ember. És azonnal megszólal a kaka. És megemlékezik Péter Jézus igéjéről, melyet mondott vala: minek előtte a kaka szól, 3-szor tagadsz meg engem. És onnan kimenvén keservesen sírá. Reggel pedig tanácsot tartának mindnyájan a papi fejedelmek és a nép vénei Jézus ellen, hogy őt halálra adja. És megkötözve őt, és átadták Poncius Pilátus helytartónak. Akkor látva Júdás, ki őt elárulta, hogy el van ítélve, megbánván tettét visszavivé a 30 ezüstpénzt a papi fejedelmeknek és véneknek, mondá: Vétkeztem, elárulván át igaz vért. Ők pedig mondták: mi gondunkra, te lássad. És elvetvén a templomban az ezüstpénzt, visszatére és elmenvén fölakasztá maga. A papi fejedelmek pedig felvevék az ezüstpénzt, mondá: nem szabad azt a templom pénztárába tenni, mert vérdíjak. Jézus pedig a helytartó előtt áll, és kérte őt a helytartó, mondva: te vagy-e a zsidók királya? Felelé neki Jézus: te mondod. És midőn vádoltatott a papi fejedelmektől és vénektől, semmit sem felele. Akkor mondta neki Pilátus: nem hallod-e, mennyit vallanak ellene?
és egy szavára se felele neki, úgyhogy fölötte csodálkozék a helytartó. Az ünnepnapon pedig szokott vala elbocsájtani a helytartó a népnek egy foglyot, akit akartana. Vala pedig akkor egy híres fogja, ki Barabásnak neveztete. Midőn tehát azok egybegyűltek, mondta Pilátus. Kit akartok, hogy elbocsássak nektek? Barabás te vagy Jézus, ki Krisztusnak mondati? Mert tudja vala, hogy irítségből árulták elő. Midőn pedig az ítélőszéken ült, hozzájárul a küldte felesége, mondva: Semmi között neked azzal az igazzal, mert sokat szenvedtem ma álomlátásban ő miatta. Azonban a papi fejedelem és a vének rábeszélik a népet, hogy Barabást kérjék, Jézus pedig elvesztessék. Felelvén pedig a helytartó mondta neki: Kit akartok, hogy nektek kettő közül elbocsássak? Ők pedig mondta: Barabást! Mondta nekik Pilátus: Mit cselekedjem tehát Jézussal, ki Krisztusnak mondati? Szólának mindnyájan: Feszítessék meg! Mondta nekik a helytartó: De mi gonosz cselekedett? Azok pedig még inkább kiáltának, mondva: Feszítessék meg! Látván pedig Pilátus, hogy semmire sem megy, hanem inkább nől az ajongás, vizet vévén megmosá kezeit a nép előtt, mondva: Én ártatlan vagyok, ezen igaznak vérítő, ti lássátok. És felvén az egész nép mondta: Az ő vére mi rajtunk, és a mi fiainkon. Akkor elbocsáta nekik Barabást, Jézus pedig miután megostoroztatta kezeikbe adta, hogy megfeszítessék. Akkor a helytartó vitézei elvivé Jézust a tanácsházba, egybegyűjték körülötte az egész csoportot. És levetkeztetvén őt bíborszín palástot adának rája, és tövisből koronát fondván fejére tevék, és nádat jobb kezébe. Térdet hajtván előtte csúfolák őt, mondva: Üdvözli, zsidó királya! És rápögdösvén bevék a nádat, és fejét verék vele. És minek utána megcsúfolták őt, levevék róla a palástot, és fölöltöztették saját ruháiba, és kivék őt, hogy megfeszítessék. Minek utána pedig megfeszítették őt, elosztották ő ruháit, sorsot vetvén azokra, hogy beteljesedjék, mit a próféta megjövendőlt, mondva: Elosztották maguk közt ruháimat, és öltönyömre sorsot vetette, és leülvén őrzik vala őt, és feje fölé tevék az ő ügyét írva: Ez Jézus, a zsidók királya. Akkor megfeszítették vele két lator is, egyik jobbról és másik bal felől. Az átmenők pedig káromolák őt, hajtogatván fejüket és mondva: Hely, ki lerontod az Isten templomát, és harmadnapra felépíted azt, szabadíts meg magadat, ha Isten fia vagy, szállj le a keresztről. Hasonlóképpen a papi fejedelmek is
az írástudókkal és vénekkel együtt csúfolva mondta: másokat megszabadított, önmagát nem szabadíthatja meg, ha Izrael királya, szálljon le most a keresztről, és hiszünk neki, az Istenben bízott, szabadítsa meg most, ha akarja őt, mert azt mondotta, hogy Isten fia vagyok. Ugyanezt hányják szemére a latrok is, kik vele megfeszítettek vala. 6 órától pedig sötétség lőn az egész földön, 9 óráig. És 9 óra tájban kiállta Jézus nagy szóval mondva: Éli, Éli, lamma szabaktani. Azaz. Én Istenem, miért hagytál el engem? Némelyek pedig az ott állók közül halván ezt mondta: Illés, hívja ezt! És azonnal elfutván egy közülük szivacsot vőn, megtölti ecettel és nátszára tévén inni adá neki. A többiek pedig mondta: hadd lássuk, ha eljön-e Illés, hogy megszabadítsa őt. Jézus pedig ismét nagy szóval kiáltván kiadá lelkét. És íme a templom kárpitja ketté hasada, fölétőleg észajjáig. A föld megindula, a kősziklák megrepedének, a sírok megnyílának, és sok szentnek testei kik elaludtak vala, föltámadának. És kilépén a sírokból az ő föltámadása után a szent városba jövének, és sokaknak megjelenének. A százados pedig és kik vele valának Jézus őrizetére, látván a földindulást és a történteket igen megfélemlének, mondvá: valóban Isten fia volt ez. Valának pedig ott sokan asszonyok távolról nézvén, kik követték vala Jézus Galileából, hogy neki szolgáljanak, kik között vala Mária Magdolna, és Mária, Jakab, és József anyja, és Zebedeus fiainak anyja. Mikor pedig már esteledett, jöve egy Rimatei József nevű gazdag ember, ki szintén Jézus tanítványa vala. Ez elmén a Pilátushoz, és elkéri Jézus testét. Pilátus legott meghagyja, hogy adják át a testet.